élethivatás, életmód és hobbi egyben. Feltölt minket az, amit látunk. Valójában sosincs megállás. Előadásokat is tartunk iskolákban, alsósoknak, felsősöknek. Ez a hivatásom, tehát nem tudom elválasztani, ez nem munka számomra. Tulajdonképpen a hobbimat tudom ötvözni a munkámmal, ez egy nagyon pozitív dolog, én úgy érzem. Az elért sikerek, azok felvillanyoznak, lendületet adnak. Ezek az emberek, akik felöltik azt a ruhát, ami rajtam is látható, azok a természet szolgálatában kell, hogy álljanak. Zöld egyenruha, rangjelzés, szükség esetén kézi fegyver, megkérdőjelezhetetlen szakmai tudás, hatalmas elhivatottság és erős érzelmi kötődés a természethez. A Természetvédelmi Őrszolgálat tagjai, vagyis a magyar rangerök őriznek 2 millió hektár védett területet. Veszélyeztetett fajokra figyelnek, oktatnak és formálják az emberek szemléletét. A ragadozó madarak erős, magabiztos állatok, de az élőhely, a fészkelőhely és a táplálék állatok jelenléte mind hatással van rájuk. Könnyű belátni, hogy nekik is nagy szükségük van a védelemre. Filmsorozatunk változatos, akcióban gazdag, kalandos hétköznapjaikat mutatja be. Akcióban a természet őrzői. Gyűrükkel a ragadozó madarakért. U01-es láda. Oda tartunk, a kis fekete háromszögnél állunk mi. Az összes terület, amire felügyelünk, az körülbelül egy bő 60 ezer focipálya, így lehet megfogalmazni a legjobban. Álljunk meg, ott van a fióka az Odu szélén. GPS és fényképezőgép is van Ádámnál. Ezek az eszközök nagyon fontosak az adatgyűjtéshez és a dokumentáláshoz. Teleobjektívvel jól látszik a fiókák fejlettsége. Már egész nagy fiók van az Odu szélén. Az öregek a fészek közeléből figyelik a természetvédelmi őrmunkáját. Itt turistautaktól távolabb vagyunk, a madár kevesebb embert lát, ezért óvatosan kell mozogni. Nem is akarom őket fölhergelni. És ennek a ládának a legpraktikusabb vonása a mi szempontunkból az, hogy belelátunk egy tükör segítségével, és könnyen tudjuk ellenőrizni már a terepről. Nem kell fölmászni, nem kell semmit bűvészkedni ahhoz, hogy belelássunk, és meg tudjuk figyelni benne zajló történéseket. Jelen pillanatban 3 fióka szerencsére megvan a ládában. Egy kint ül a láda peremén, ő a legkorábban kelt madár. 2 kis testvére pedig követve őt majd későbbi napokon fog kimászni és szétszóródni a környéken. Ádám évek óta figyeli az uráli baglyok költését a Börzsönyben. Az elmúlt években több mesterséges fészek került kihelyezésre. Az oduk jó 10 méter magasan vannak. Ezek segítik a faj elterjedését a Dunai-Poly Nemzeti Park területén. Évente 2-szer is ellenőrzi az összes odut és feljegyzi a szaporulatot. Ők napközben nem mozdulnak, igazándiból nem csinálnak semmit. Majd alkonyattól elindul az élet. Akkor korog eléggé a hasuk annyira, hogy panaszkodjanak, és kapják is majd a vacsorát egész éjszaka folyamán. Volt ez az óvodai korszak, amikor az ember ugye űrhajós akar lenni, vasutas, meg színész, meg akármi, én meg erdész akartam lenni. Aztán kicsit fejlettebb lett az agyam, és akkor ami felé nagyon nyílt az érdeklődésem, azok a madarak voltak, hiszen az minden, tehát az az állatcsoport mindenhol ott van, állandóan lehet látni, látványos, színes, érdekes. Kedvenc madarom a grill csirke, ezt mindig el kell mondani, akkor gyerekek kérdezik, mert ezt muszáj. Azért is hajlandó vagyok fölkelni, de minden madárért hajlandó vagyok fölkelni. Érdemes is korán kelni. Hajnalban már mindhárom fiúka kiült az odú elé, épp hogy elférnek. Ám az etetésre nem sokat kell várni, és úgy tűnik, ez már nem az első fogás. Az uráli bagoly elsősorban kisebb emlősökre vadászik, de madarakat, kétéltőeket és rovarokat is elkap. A fiúkák fészekhagyók, elhagyják az odút, mielőtt megtanulnak repülni, és a közelben várják a zsákmánnyal érkező szülőket. Biztonságban vannak. Szüleik árgus szemmel figyelnek rájuk, és agresszíven támadnak, ha a fészekhez közelít bárki. A fiúk a karmai erősek. Könnyen megvakítja a rátámadó kisebb ragadozókat. A felnőttek pedig az emberre is veszélyt jelentenek. A 3 fiúkából 2 már elhagyta az odut.
A legkisebb még hezitál. Néhány nap múlva majd ő is távozik. Ádám újabb akcióra készül. A harmadik fiókát akarja meglátogatni. Ehhez egy hatalmas tűzoltósági létrát erősít fel szolgálati kocsijára. Majd a terepjáróval olyan közel megy a fészekhez, amennyire csak lehet. A Magyar Madártani Egyesület munkatársai segítenek a létrát lecipelni az odúhoz. Madárgyűrűzésre készülnek, de mutatványuk rejt némi kockázatot. Ott az öreg madár. Öreg madár most ment ki. Vigyük le oda másik büknek a tövéig. Ott ül a fióka a szélén. Okoskodjunk valamit. Ez egy tűzoltó létre, amit kölcsön kaptunk. 12 méter magasan van körülbelül ez a láda, ahova föl kell mászni, a fiókákhoz hozzáférjünk, kivegyük őket és a gyűrűzés keretében megjelöljük. Ezen van fék, úgyhogy megfogja. Nem fog visszacsúszni. Jó, elengedhetitek, tart. Oda néz. Tűzoltók! A létreállítás még könnyen megy. A fióka érdeklődve figyeli az odú széléről, vajon mi fog történni. A szülők viszont jóval idegesebbek, és ez nem túl biztató. Így Ádám semmit nem bíz a véletlenre. Ez a sisak azért kell, hogy ha netán az öreg tojó úgy gondolja, hogy megvédi a fiókáját, akkor kevesebb sérülést szenvedjek, mert remélhetőleg itt nem tudja megfogni azt a érzékeny területet, nyak, fül, szem, tájékot. Megpróbálom. Amikor az uráli bagoly a fiókáit védelmezi, akár még az embert is megtámadhatja. Ádám ezért óvatosan közelít. A fióka szerencsére nyugodt marad, ezért sikerül egy gyors mozdulattal megragadni. A felnőtt madárnak ez már egyáltalán nem tetszik. Közelebb is repül. Itt az öreg. Ja, itt van. És mérges is hallani, hogy morog. Azt mondja. Mérges nagyon. Nem fog már ránk jönni, de méltatlankodik. Ez a társaság nagyon sokszínű, tehát mindenkit más és más vonz erre a úgymond pályára, de alapvetően ami nem hiányozhat, az olyan mértékű hivatástudat, amit nem lehet kiirtani az emberből. Úgy kelek, fekszem, hogy gyakorlatilag ezzel foglalkozom. Nem is nagyon lehet erről lekapcsolni, talán nem is érdemes. Csőrrel és lábbal hadakozik, ellenkezik. Jó, bocs, segítsen. Lefogom a lába. Most jó? Oké, jó. Nem adja a bolyó. Ugye? Hát, nem fog már ránk jönni, de itt lesz. Néhány párt ismerünk a Börzsöny területén. Ugyan 5-6 pár, amiről információnk van. 2014-ben volt az első olyan költés, ami ilyen könnyen ellenőrizhető, mesterséges ládában volt. Összesen 47 ilyen láda van kint. Az erdőben közel van a tojó, most már nagyon aggódik. Az oduból kivett fiúka gyűrűzése közben a csapat többi tagja megtalálja a másik testvérét is, aki felfedező körútra indult a fák tövében. Hopp, Bandosz, vigyázz! Ott van mind a két öreg. Ez már nagyon nem tetszik a szülőmadárnak. Bandó, vigyázz! Semmi, csak egy botot tarts föl! Fejed fölé tartsál egy botot! Igen, ez egy fokkal nagyobb fióka, már a fejlettség az látszik. Megnézitek, akkor ez egy picit már nagyobb macska, és fejlettebb látszik a repülő képessége, mert megindul. Miután megkapták a gyűrűt, Ádám a legkisebbet visszarakja az oduba. A szülőmadár végre megnyugodhat. Fantasztikus madarak egyébként, elképesztő. Ős erő. A Strix nemzetségbe tartozó baglyok a legerősebbek, legharciasabbak. Tényleg szó szerint veszélyesek. Emberre is veszélyes. A veszély elmúlt. Újra nyugalom van az erdőben. Így a fiókák hamar kipihenik a gyűrűzés okozta stresszt. Az uráli bagoly igazi erdőlakó madarunk, ezért főleg a fészke közelében végzett erdészeti munkák zavarhatják a költést. Kevés természetes ellensége van.
A szirti sas szokott néha vadászni a fiatal, még tapasztalatlan uráli baglyokra. A Börzsöny mellett az északi középhegység zárt erdőiben többfelé előfordul. A ragadozó madarakat nem csak a természetben kell védeni. Bácsbokodon épp most ellenőrzik a temető kápolnánál fészkelő gyöngybagoly költését. Szia, Laci! Üdvözöllek! Szia! Tudsz nekem segíteni akkor gyűrűzésben? Megpróbálok. Okay. Köszönöm. Délbácskai területen található az őrkerületem, ez 180 ezer hektáros kiterjedésű, és a Szerb-határ menti durva 40 kilométeres határszakasz is attól északra található 26 települést foglal magába. A természetvédelmi munkát Kovács László polgármester is segíti. Ő is elkíséri a természetvédelmi őrt a nehezen megmászható templomtorony tetejébe. Na, megérkeztél a süvegtérbe, úgyhogy két létre az, ami még segítségünk le lesz. Ez a mai útunk legmeredekebb része. Ez biztos, ez 90 fokos meredekségű léta. Elkészült ez a létre idén márciusban, és sokkal egyszerűbb a költés ellenőrzése. 15-20 évvel ezelőtt történt gyöngybagoly védelmi tevékenység a felsőbácskai templomokban elsősorban, aztán amikor ide kerültem, akkor ezt próbáltam picit felkarolni, ez egy kicsit elhanyagolt témának tűnt. Megnyitottunk jó néhány templomot, bagolybaráttá tettük, és próbáltuk ezt a tevékenységet népszerűsíteni, és gyakorlatilag mindenhol pozitív hozzáállást tapasztaltunk. Ez is egy kisebb fajta siker vagy eredmény, amit sikerült 6 év alatt elérni. A bagolybarát templom azt jelenti, hogy a toronyban, a harang fölötti részen egy 15-20 cm-es berepülő nyílást vágnak a tetőbe. De maga a belső tér sötét marad. A galambok ezt nem igazán kedvelik. A baglyok viszont gyorsan felfedezik a helyet. Sokan költenek már ilyen torony süvegekben. A foglalási arány csak nem 100%-os. Szerintem kezdjük el a fiókák gyűrűzését. Négy fióka van, jól látom. Igen, úgy tűnik, hogy négy. És fogjam? Így jó. Meg ezt a lábát megfogod. Hollábra tesszük a gyűrűt. Ádámnak a település polgármestere segít a gyűrűzésben, amit a fióka békésen tűr. Mintha érezné, hogy aki fogja, az az elsők között támogatta a bagolybarát templomok kialakítását. Nyilván fiókakorban látszik rajtuk ez a fátyolszerű arcmintázat. Ettől ilyen kicsit kísérteties megjelenés kölcsönöz ennek a bagolyfajnak, és kísérteties a hangja is, hogyha meghallanánk éjszaka. Éppen ezért a régi világban sajnos a gyöngybaglyokat üldözték és bizony kiszegezték a pajtának az oldalára, mert rossz szellemeket láttak a megjelenésükben, pedig hát ő csak a hasznot hajtotta az embernek azáltal, hogy rengeteg rágcsálót elpusztított. A gyöngybagolyra jellemző az, hogy amennyiben táplálékban bő év van, mint amilyen volt 2014, amikor itt egy szomszéd településen egy 13 fiókás fészekaljat találtunk, és abban az évben még egyszer egy 9 fiókásat is kiröpítettek. Gyakorlatilag ki volt bélelve a fészek mezei pocokkal. Most idei év úgy néz ki, hogy nem igazán gazdag mezei pocokban, ez egy összetett dolog, és azért sajnos meg kell említeni, hogy a térségben elég intenzív mezőgazdasági művelés folyik, ami azzal is jár, hogy sajnos rágcsáló írtószereket is igen nagy mennyiségben szórnak ki a földekre, és ez mind-mind redukálja a rágcsálóknak a számát. Így aztán kevesebb táplálékot találnak a baglyok és a nappali ragadozók is. Ádám minden közeli gyöngybaglyos település templomában összegyűjti a bagolyköpeteket. Ezt évről évre megteszi. Így össze lehet hasonlítani az egyes területek táplálék kínálatát és a baglyok táplálkozási szokásait. Valahol kizárólag mezei pocokkal táplálkoznak, ez a leggyakoribb egyébként, a mezei pocok táplálék. Van, ahol néha fognak barnaásó békát, akár madarakat is. De mindenképp érdekes hosszú távon, hogy milyen információkkal gazdagodunk azáltal, hogy valaki kielemzi majd ezeket a köpeteket. Minden őrkerület más. Minden őrkerületben mások a hangsúlyos feladatok. Nincs két egyforma terület, és az én őrkerületem, ahol dolgozom, ott én úgy éreztem, hogy nagyon nagy hangsúlyt kéne fektetni a környezeti nevelésre, oktatásra, tudatformálásra, szemléletformálásra. Több óvodába, iskolába tartottam és tartok rendszeresen előadásokat, természetismereti vetélkedőket, túrákat vezetek. Ádámék épp a szemléletformálást és az ismeretterjesztést segítő webkamerát szerelik a toronyba, hogy a gyöngybaglyok életét bárki követhesse a nap 24 órájában.
Kíváncsian várjuk, hogy mennyi látogatója lesz a honlapnak, így este mondjuk 9 órától reggel 5-ig. Erre még nem volt példa Magyarországon, hogy egy gyöngybagó családot bekameráztak volna, és az internetre kitették volna, úgyhogy ezt nagyon kíváncsian várjuk, hogy milyen eredményekkel szolgál. A gyöngybagoly az egy rendkívül rejtett életmódú bagolyfa, és nagyon-nagyon kevesen tudnak a létezéséről. A faj viselkedéséről, táplálkozásáról, életmódjáról meg még inkább keveset tudnak. Úgyhogy én azt várom, hogy legalábbis térségi szinten nagyon sokan rá fognak klikkelni a bagybagot.hu-ra. Így jó lesz, jó lesz! Aki szereti ezt a munkát, az tényleg itt nagyon sok tapasztalatra tehet szert, és ki tudja élni, akár a hobbiának is tud hódolni a munka mellett, tudja ötvözni ezt a kettőt, ami szerintem nagyon jó, hogy minden reggel úgy kell fel az ember, hogy alig várja, hogy kimenjen a területére, és lásson valami érdekeset, dokumentáljon valami eseményt. A természetvédelem fontos feladata a gazdálkodás szabályozása, figyelembe véve az ott fészkelő madarak igényeit. A Hortobágyi Nemzeti Park szakemberei éppen egy búzatáblában fészkelő hamvas réti héjapárt figyelnek. Olyan fajok védelmével foglalkozom, amit már gyerekkoromban ámulattal figyeltem, és most van lehetőségem hivatásos természetvédőként ezekért a fajokért, ezekért az élőhelyekért aktívan is tenni. A hamvas réti héja különleges faj. Eredetileg a nedves rétek és a mocsarak lakója volt. Manapság többnyire mezőgazdasági területeken, gabonaföldeken fészkel. Védelme érdekében a legfontosabb feladat a természetvédelem és a gazdálkodók közötti együttműködés kialakítása. Be fogunk oda sétálni, visszük a karókat, visszük a drótot, és körbe kerítjük pár négyzetméteren a fészket. Erre azért van szükség, mert a madarak fiókás állapota nagy valószínűséggel egybeesik a gabona aratásával. Ezt szeretnénk elkerülni, hogy megsérüljön a fészek. Közben érkezik a gazdálkodó is, a föld tulajdonosa. Üdvözöllek! Szervusz! Kívánok, üdvözöllek, szervusz! Szervusz, üdvözöllek! A természetvédelmi őrök a gazdálkodóval együtt mennek ki a megfigyelt területre, és közösen alakítják ki a védőzónát. GPS segítségével próbálják meghatározni a fészek pontos helyét. Nagyon nehéz ráakadni a növényi anyagokból álló fészekre, mert a réti héja minden évben újat épít. Tulajdonképpen nem egy olyan nagy fészekre kell gondolni, mint a fehér gólya esetében, hanem inkább csak ki van taposva egy kisebb folt, és ott épít magának kis hevenyészet fészket. Úgy kell elképzelni a fészket, hogy egy ilyen hely ki van taposva, egy kicsit el van döntve a gabona, és ebbe fészkel a madár. Nem véletlen az, hogy gabonába és egyéb kalászosokban találja meg a fészkelési lehetőséget, tehát ez is mutatja, hogy változik a környezet, ehhez a környezethez ő próbál alkalmazkodni, de mivel ott aktív gazdálkodási tevékenység folyik, ezt önmagában nem tudná biztosítani, mármint a fióka nevelést, ehhez kell a természetvédelmi beavatkozás, az aktív közreműködés. Az egyik fix pont az itt lenne. Az időjárás nem kedvezett a madaraknak. Az intenzív esőzések és a viharos szelek teljesen elfektették a gabonaszálakat. A természetvédelmi őrök megpróbálják felkutatni a fészek maradványait, de ez a fekvő búza között olyan, mintha tűt keresnének a szénakazalban. Már napok óta nem látták, hogy élelmet hoznak a madarak. Valószínűleg teljesen tönkrement a fészek. Hogy erről végleg megbizonyosodjanak, még több napon keresztül folytatják a megfigyelést. A természetvédelem, a természetvédelmi őrszolgálat nehézségei az talán legjobban a különböző környezeti feltételek változásaiban nyilvánul meg nekünk. Ehhez alkalmazkodni kell, figyelni kell azt, hogy egyes fajok, akár a hamvas réti héja, hogyan viszonyul, hogyan reagál a környezeti feltételek változására. Ehhez elengedhetetlen az, hogy folyamatosan monitorozzuk, folyamatosan figyeljük ezeket a fajokat, mert enélkül gyakorlatilag nem vennénk észre azokat a reakciókat, amik sokszor nagyon látványosak és drasztikusak, ami nekünk a tovább lépéshez szükséges. A ragadozó madárvédelemmel kapcsolatos természetvédelmi akció következő állomása a Zempléni-hegység.
oda megyünk át, és akkor ott átmászunk a kerítésen, és akkor onnan le az erdő szélén, le a fészek alá bemegyünk. Az őrkerületem az Zempléni tájegység területén van, ugye része a Zempléni tájvédelmi körzet, illetve a naturális Hernád völgyi területek is, ez 11 község határ, 23 ezer hektár, ebből a védett terület ilyen 4 ezer hektár körüli. István és kollégái egy nagy fenyőfához tartanak. Hazánkban csak a Zempléni hegységben fordul elő a szirtisas, és az egyik pár épp ezen a fán fészkel. Az őrszolgálat munkatársai először távolról figyelik meg a fészket, nem véletlenül. Szirtisas fészekhez tartunk, egy fióka van benne, azt fogjuk meggyűrűzni. Amikor a szülők eltávolodnak a fától, megkezdődhet a fészkek megközelítése. Az előbb itt bekerezett az egyik öreg madár. Itt szokott ülni a szélső fákon, hogy rálásson a fészekre. Mindenhol kidőlt fák, igazi őserdő hangulat van. A fészek közelében az erdészeti munkákat korlátozni kell. Ezen a kidőlt fán volt a régi fészke. Először ugye ezen parlagisas fészek volt, így a 70-es évektől folyamatosan. Aztán költözött bele a szirtisas, mikor a parlagi lehúzódott a Hernád völgybe. Azóta ezen körülött, a vihar kiröntötte, és most az egyetlen megmaradt nagy fenyőre, szomszédos fenyőre épített fel fészket, most ott van rajta, hogy 23-24 méter magasan. A szirtisas főleg magas hegységekben él, ahol a fészkét leginkább sziklapárkányokra építi. Nálunk a Zemplénben viszont magas fákra készít fészket ágakból és gajakból. Megérkeztünk a fához. Még látom, a harkályok bontják, ez is hamarabb ki fog száradni. Nem sokára. A feljutáshoz hegymászó felszerelést használnak. Ezt a feladatot az őrszolgálat egy alpin technikában is járt a szakemberre bízza. Felmegy, megnézi, ugye hány fióka van, illetve megnézi, hogy milyen táplálékmaradványok. Tehát beazonosítja, amit tud, amit nem tud, azt leszokta hozni, vagy ledobálja, és akkor összegyűjtjük, illetve hát azt megnézik a múzeumban, hogy milyen táplálék. Ugye csontokat, koponyákat, mindent össze szoktunk szedni. A szirtisas gyakorlatilag mindent zsákmányul ejthet, amit képes megfogni. Kedveli a hegylábi nyílt mezőgazdasági területeket, de hosszú farkának köszönhetően az erdőkben is sikeresen vadászik. Jól tud manőverezni a fák között. Táplálékai közé tartozik a nyuszt, a mókus, a rókakölyök, az őzgida, vagy akár a muflon báránya. Táplálékmaradvány van? Van. Fácán, meg róka. Fácán, meg róka maradványok vannak a fészekben most. Ebben a fészekben csak egy fiúka van. Gondosan és óvatosan elhelyezik egy zsákban, és lemásznak vele. Próbálják minél kisebb stressznek kitenni a madarat. A gyűrűzés legfeljebb egy órát vehet igénybe. Ennél tovább nem szabad zavarni a fészek nyugalmát. Szép vagy! Bal lábára tesszük rá az alumínium gyűrűt. Jó vastag a lába, szerintem egy tojó lesz. Száma pedig 3-as, A1174. A legjobb módszer a jeladózás, ugye, de az még nagyon drága. Így ez a színes gyűrű elég sokat adott szolgáltat ahhoz képest, hogy viszonylag olcsó. István megméri a fiókát, a láb szélességét és a csőr hosszát. Miután végeznek a mérésekkel és az adatok rögzítésével, az állat visszakerül a zsákba. Általában egy ilyen 40%-osra mondanám a zempléni szirtisasoknak a kirepülését. Minden második, harmadik évben van sikeres költés. Két fiókas sikeres költés nagyon ritkán van. Általában egy fióka repül ki. A lehető leggyorsabban vissza kell juttatni a fiókát a fészekbe, hogy minél rövidebb ideig tartson a sas család zavarása. A fióka tollazata a gondos táplálásnak köszönhetően 10-11 hetes korára teljesen kifejlődik. Ezután elhagyja a fészket. Egy ideig a szülők a fiatal madár mellett maradnak. A repülés és a vadászat fortéjaira tanítják. A család végül csak késő ősszel bomlik fel. Tulajdonképpen ekkor kezdődik a szirtisas fióka önálló élete. A sikeres gyűrűző akció végeztével István és munkatársai távolabbról figyelik a fészket. A felnőttek hamarosan visszatérnek és megetetik a fiókát. A ragadozó madarak a növényevők túlszaporodásának megakadályozásával is fontos szerepet töltenek be az ökológiai egyensúly fenntartásában. A természetvédelmi őröknek ezeket az összefüggéseket is ismerni kell, hiszen a védett állatok társadalmi megítélése sokszor épp az ilyen ismeretek átadásán múlik.